Megbeszéljük. Jó napot kívánok, a vonalban Mucsi Zoltán, a Dunafel DV szakszervezeti szövetség elnöke, Dunai Vasmű, gondolom. Jó napot kívánok. Szép jó estét kívánok, üdvözlöm a Klubrádió hallgatóit, egyet még tegyünk hozzá, a Vasas szakszervezet. Vasas, akkor ez nyilván ez a DV, ez a Dunafel Vasas. Az a Dunai Vasmű, igen, ez a Vasas. Semmi gond. És a lényeg, ami miatt gyorsan és röviden kell beszélnünk, az az, hogy azt olvastam a hétvégén, hogy minthogyha az Orbán-Putyin találkozón szóba került volna az is, hogy az oroszok eladják a magyar államnak a vasművet. Hallott erről? Én is értesültem a hírekből, illetve a Magyar Nemzetnek a publikációjából. Hát a hírforrásnak igazi valóság alapja nincs, úgy gondolom, mert ha az Orbán-Putyin találkozón egyetlen egy szóval is a vasmű szóba jött volna, az gondolom a kormányzati sajtó már világá kürtölte volna, mint a paksi atomerőművet. Nem biztos, mert hogy ez még, mondjuk a paksi atomerőmű se lefutott ügy, de hogy a Dunai Vasmű biztos nem az, azt én merem mondani, tehát hogy ott az ígérvények, ettől még szóba kerülhetett a tárgyaláson, éreznek-e ebből bármit ott a Dunafernél? Ebből semmit se érzünk, ez a dr. Dorkota Lajosnak valamilyen hírforrásból szerzett információja. Hát amit tudunk, hogy tavaly szó volt erről sokkal komolyabban, és akkor valami realitást mi is láttunk, de nagyon világosan megmondták az ukránok, hogy a Dunaferből egy morzsa nem eladó, tiszteltetik a magyar kormány, de nem adják el. Nem tudom, mi változhatott azóta. Ráadásul az ukránok, tehát hogy nem is tudom, hogy akkor a Putyin, amit lehet erről tárgyalni, de ez most már... Érdemes erről szólni, mert ez olyan, mint a Matrioska baba, ami igazi tulajdonosunk egy Ciprus szigetén bejegyzett társaság, amelynek tulajdonosa azok ukránok, amelynek tulajdonosa a Nyesekonom Bank Moszkvában. Az meg már orosz, igen. Így van. A szálakat Moszkvából irányítják. Viszont azt meg akkor jól hallottam, vagy azt se pontosan hallottam, hogy a korábban befékezett elbocsájtások azt fölgyorsulnak? Nem gyorsulnak föl, 400 fős keretben volt megegyezés, én úgy érzem, dr. Comba államtitkár és a menedzsment között, amelyre az állam 720 millió forint támogatást adott az Attila alapítványnak. Ennek a 400 főnek a második része következne most a héten, jövő héten, mert most futottak le azok a központi üzemi tanács tárgyalások, amely után a cég szabadon lépett. És akkor mit csinál ez a 400 ember? Hogy mit fog csinálni? Igen. Nem tudjuk. Egy részének biztos az Attila alapítvány egy évig valamilyen segítséget nyújt, képzés, átképzés, továbbképzés, munkaerőpiacról visszaillesztés. Lesznek olyanok, akik egész biztosan azt választák, hogy felmondás, végkielégítés. A 400 embernek semmilyen megoldást nem látok, mert a térségben igazából munkahelyek nincsenek. Köszönöm szépen, hogy legalább egy kicsit pontosabban vagyunk tájékoztatva. Mucsi Zoltánt, a Dunafer Vasas Szakszervezeti Szövetség elnökét hallották.